Felszabadítani, de csak átmenetileg. Zanetti gyűjti be a labdát. Guarín. Zanetti. Megpattan a labda. Cassano. Cassano kapott egyet a lábára. Teljesen egyértelmű, a játékvezető pedig le is fújta. Szabad rúgásra jött majd az Inter. Brigi volt a vétkes. Íme még egyszer a szabálytalanság. Cassano kapta tehát hátulról a faltot. És akkor még egyszer ott középen Palacio mozgását tessenek figyelni. Nagyon veszélyes formában van, az elmúlt időszakban is nagyszerűen teljesít. A 30 esztendős argentin játékos háromszor volt eredményes a legutóbbi 3 összecsapáson, és emellett kiosztott egy gólpasszt is. Ő tehát a legjobb formában lévő Inter támadó az elmúlt időszakban. Ott van Guarín. És ott van egyébként még Kivu is. Meglátjuk, hogy ki fogja elvégezni a szabad rúgást. Kivu, és ott van a vezetés is az 5. percben. Ezt kegyetlenül bevarta Kivu. Nem Guarín volt végül az elkövető, hanem Kivu, de így lett a jó. 1-0 az Internek. Rögtön az első 5 percben megvan a vezetőgól. Erre hívta fel a figyelmet Ventura. Nem tudta kibekkelni a Torino az első 15 percet. Gillet pedig képtelen volt hárítani. A hazai csapatnak. És akkor nézzük még egyszer. Gyönyörűen tekerte el Kivu. Gilletnek sansza nem volt. Remek szabadrúgás. És innentől kezdve hatványozottan nehéz helyzetben a Torino. Nyilvánvalóan senki nem várta, hogy itt most a Torino fog fellépni.